Sziasztok! Ebben a videóban 3 tévhitet szeretnénk eloszlatni a 2G és 4G technológiákkal kapcsolatosan. Elsőként egy érdekesség, mit is jelöl a G betű. A G betű a telekommunikációs generációt jelöli, tehát nyilván van 0-as, 1-es, 2-es, ez a 2G, és ennek a jelölése a G betű. Követte őt a 3G, és ugye ma a 4G, és a következő technológiák pedig így számosságában mennek tovább. Egy tévhit, a 2G és a 4G között csak 2 a különbség, ez nem így van. A 2G technológia, vagy a második generációs technológia is, és a 4G technológia is teljesen mást akar. Talán érdekesség az, hogy a 2G technológia az így a köztudatban GSM technológiaként vonult be, és hajlamosak vagyunk arra, hogy minden vezeték nélküli, főleg mobiltelefonhoz kötődő technológiát GSM-nek hívjunk, de a 4G technológiának ez a 3 betűs rövidítése, ez már az LTE, tehát a 2G az a GSM technológia, és a 4G az pedig már az LTE technológia. Általános vélekedés az, hogy a 2G-nél a 4G-s eszközök sokkal drágábbak. Ez egy időben nyilván igaz volt. Ez köszönhető annak, hogy ameddig valamiből kis szériát gyártanak, és kevés készül belőle, addig magasabb az előállítási ára. De abban a pillanatban, amikor a piac elfogadja, és nagyobb tömegben van rá igény, akkor ez a díj lejjebb megy, hiszen olyan mennyiségben állítják elő, hogy csökken az előállítási ár. Az az állítás, hogy a 2G eszközök azok olcsóbbak, mint a 4G eszközök, ez ma már nem teljesen igaz. Sőt, most látszik egy olyan tendencia, hogy tekintettel arra, hogy a 2G-s modemekre már sokkal kisebb a kereslet, ezért azoknak növekszik az ára, úgyhogy lassan el fogunk odáig jutni, hogy a 2G-s eszközök azok drágábbak lehetnek, mint a 4G-s eszközök. Még egy tévhit, hogy a 3G hálózat leállítását követően azok a készülékek, amelyik 3G hálózaton kommunikáltak idáig, azok a 4G-re álltak át. Ez nem így van, hiszen technológiailag alkalmatlanak erre, és a 4G hálózat sem kompatibilis ilyen módon lefele. Azok az eszközök, amik 3G hálózaton működtek, azok a 2G hálózatot használják újra, ha alkalmasak rá. A 3G rendszerek kivezetésével a lakossági készülékcserék lezajlottak, most azokon a berendezéseken van a sor, amik a 2G hálózatra visszaterhelve működnek, riasztórendszerek, átjelzőeszközök, tűzátjelzők, ipari berendezések, távoli vezérlések, tehát most ennek a szükségessége van folyamatban. Amennyiben szakemberként te ilyen területtel foglalkozol, akkor látogass el a honlapunkra, és nézd meg a Telnek az eszközeit, amivel ezt a készülékcserét végre tudod hajtani. Amennyiben végfelhasználóként használsz ilyen eszközöket, akkor győződj meg róla, hogy nálad is szükséges a csere. Ezt nagyon könnyű eldönteni, mert hogyha mondjuk 7-8 évnél idősebb az a rendszered, ami föl van szerelve, akkor egészen biztosan még a régi technológiát használja, akkor gondoskodjál arról, hogy felül legyen vizsgálva a rendszered, és gondoskodj a cseréről.